Sziasztok! Sziasztok! Ebben a videóban Night Rider Forestezni fogunk a Lizzievel, úgyhogy ilyen Ramó. Jobb, Mindegy. Vagy nekem a jobbjogtam bazzárjátom. És vagy nekem meg valami, nem tudom, valami. Na, most vágunk fát. Nagyon sok fát. Én hozok kaját. Vagy ebben vízpáromba hozom én a kaját, tehát én milyen vagyok. Csak a pályát Hozom a kaját. Néha a fát is. Néha a kaját. Jó kis éjeszek mehetünk. Jó, levághetes a tűz. Összeszakvadunk. Szín. Közben addig szerezzek kaját is közben. Hát én is azt csinálnék, meg akarom. Ja, akkor te szerezz kaját, mert nekem úgyis nehezebb a gépnél. Jó? Kinyitjuk, azt valami olyan kell, ami Lizzienek, akkor odaadjuk neki. Lizzie, gyere ide hozzám. Játszjak, de nem tudom, hogy hol lesz igazából. Már mindegy, már véletlen megfogtam, úgyhogy semmi. Hm. Akartam neki egy zsákot adni. Vagy hogy ilyen nem, véletlen meg fogom menni. Véget kell menni. Kész, le is dobtad. Jó. Na, várjál, hoztam egy darab cuccot a fára, de az jó lesz, mert be is izéli 3-as szintre. Beszerez kajcsit. Meg ugye szerzem a magám köztőzhez dolgokat. Horgászbot kell? Horgászbot? Nincs nálam, csak kelletem, akkor eljött, és fogunk gyűjteni. Hát az neked kéne, de azt tudok szerezni, ha akarok, hanem, úgyhogy az van, hogy... Vagy még nem kell bemennünk, már első napon nem támad. De? Tudom, én már nem is ott vagyok. Mindjárt meghalok. Meg játszoltak. Igen, de már nem fog. Kinyitjuk a ládát, ebben remélem. Játszjak. Itt vagyok, a házban. Na, van horgászbot, kell neked? Kell. Jó, akkor... Gyere akkor ide be. Hol van szartáltató? Valahol. Amikor a vaddisznó elrepül. Jó. Várjál. Akkor ez az nem? Vedd el. Te is nyisd ki, mi van a ládában. Ez a te a szákom. És én is tudom. Fogd meg, nekem már van. Jó, mindenkettőnknek van olyan. Oké, húsikat elveszek, mert kezaba. De halk, fussá! Meg fog halni. Fussá, Lizzie! Be a tűzhöz! Én megölöm a csinált. Jó, Még csak- a virágokat. Jó, mindegy, gyűjtöm, tudom, gyűjteni kell. Manipuló, ágcsámni, szabincsú. Ha nem gyűjtöd a virágokat, nem kapsz magot. Na látjátok, milyen okos. Mi? Semmi. Ezt én már néztem a videót, hogy kell gyűjteni a virágokat. Látok, itt ilyen videókat néz a gyerek. Jó.
Próbálják fontosabb, lájkoljatok kérlek. Lájkoljatok, van egy nagyon jó rajongónk. Innen is puszilom. Ki még alig kezdtük el a videót, de ő már kommentelt, meg lájkolt, úgyhogy őt nagyon szeretem. És meg fogok halni, és meghaltam. Akkor Kiolgázta meghallja. az van, hogy itt nem fogok várni. És hogy a legtöbb százalékban én kilépünk. Ezt kiértük. Meghaltam. Jó, ezt hogy nem tudom. Menjünk még egy kört. Aha, annyi olyannak. Értem, most megvolt az Ákok. Ők most jelszem tök jó minden, és te meg te meghagytál. Sorry. Szóval, de te előtte azt mondod, meghagytam. Meghaltam az összes jogit. Gyere ide, menjünk többiekhez. Akkor nem menjünk többiekhez. Sehol, gyere ide. Manipulálják, csinálni szabadító. Kettest. Zöld, kettes. De Lizi, miért több beraktad? Mi? Nem baj, jönnek velünk. Nem baj. Képes? De miért? De miért? Gyere már. Nem akarok. Miért? Nem akarok ilyen többen járni. Akkor gyere, lépj ki. Nem értem, miért pedig így könnyebb lenne. Na gyere. Amúgy bocs, hogyha rossz a kamera minőség, hogy ilyen homályos, csak ilyen úgymond rossz teló van nálam. Nem jó annyira a kamera, csak ezzel tudok videózni, úgyhogy nem baj. Legfontosabb, iratkozzatok fel, és nyomjátok egy ilyenkor. Jaj, szóval még valaki nem tette meg, tette meg. Itt halljátok, itt ilyenek vannak ma. Milyen dejek vagyok, sajnálom. Vágjuk a fát. És most dejek vagyok, sajnálom. There's one thing, no sunshine. There's a way to stand, that's alright, that's okay. And Most elmegölnek, mert kell kaja. we should. Mikor megyünk érdekelt? Sosem. Menjünk már játszani. Jó, de majd elmegyünk, de most az a lényeg, te öljél állatokat, mert az van, hogyha nem ölöd, akkor Panni nem tud jót csinálni. Mi amúgy? De jó. Manipuló action is a because Persze, kiáltása. Pénz! Látom pénzt is felvettem. Van pénzünk van is. De jó. Lizi, gyere ide, te tudsz jönni? Várjál, kiadjak szerszem jobb szákot. Igen? Semmi véletlen magamra vettem, de mindegy. Nagyon jó vagyok, ugye? Esküszöm, nem direkt. Nyugi, hiszem. Felvesszük a fákat. Colletta ragada poci. A fejem tetejére a lakás meg tele nutella. Yeah. I wanna pay. Nem csinált meg fel semmi. Hoppá. Yeah. Ez az. Majd találtam izét, farkasfej. Hozd haza. Da. Lesz itt van farkasfej. Ja. Yes. Hány óra amúgy? 19 jó. Miért? Miért van olyan? Mi? Miért van olyan? Órám? Azt mondtad, hogy
Hány órán van? Hány óra van? Jaj. Holnap suli, Ovi. Okay. Suli. Súlyba járok. Vicceltem a Bobiba járok. Utána. Hú, azért olyan sokat nem ér Lizu. De mindig. Kell maradj csöndbe. Annyi. Ahova mutatod, itt kell jönnie, de elszeret Járdának. Nézd. Hát igen, ott van, látom. Most komoly ilyet nyitottam, hát nem hiszem el. Nem hiszem el, hogy megcsaltál. Ez nem igaz. Te tényleg? Itt van a szajvasz. Elmenekült a szajvasz. Annyi, itt volt a házunk, eljött a szajvasz. Yeah. Tök humor. Itt volt a házunk, eljött a szajvasz. Jó. Gyorsan nyomozunk a tűzhöz, mert vannak tűzhöz való készletek. Tessia. Gnarling. Fried chicken. Gnarling. Chicken. Banana. Chicken. Banana. Megtaláltam a delkeket. Pam pam pam. What's that butter that so? De megtaláltam a delket. Na jó, nem megyünk most érte. Meghaltam. Hogy? Fajtasok megjeltek, már el akartam vinni a delket, de meg. És mit mondta? És most oda, hogy én hogy menjek be? Játod van a védőiba. Sokat ér. És most meg fog én is halni. Lépjünk ilyenkor. Na, szerintem, ha rövid volt, ha nem, elköszönjük, mert igen,